A dharmának az egyik jelentése a számtalan jelentések közül az újjászületés és a végtelen körforgás. Amióta itt vagyok, ezt látom. Gondolatok születnek, gondolatok tűnnek el, emberek jönnek, emberek visszatérnek, és amit itt át lehet élni, az újra körforgás, az embernek és a természetnek a kapcsolatát, az valami különleges és egyedi. Óráról órára igyekszünk olyan élményeket adni nekik, amitől libabőröznek. Beszélek itt a mindennapos tábortűzről, hogy esténként kiülünk a csillagokat nézni. Olyan helyen vagyunk, ahol nincs fényszennyezés, és látszik a tejútrendszer. Hogy a lovaknak a közelsége, reggel felkelünk, és a bikák között mozgunk. Minden nap időnk van lemenni a strandra, és így kicsit így átérezzük a pillanatot. És nem bánjuk, ha koszosak leszünk. Ha esik az eső, akkor nem behúzódunk a fedél alá, hanem kimegyünk sácsúzázni. De hogyha valaki kérdezi, hogy hol érzem magam otthon, vagy hogy hol lakok, azt mondom be a külsőbe, hogy igazából én itt érzem, hogy inkább otthon.